A buddhista misszió 1952-ben alakult, mint a buddhista világvallás első Magyarországon elismert felekezete. Ez hazánk legrégebben működő buddhista egyháza, mely 60 éve találkozóhelye mindazoknak, akik a kelet szent tudásában egyetemes emberi értékeket látnak. Tavaly kezdték meg Kamara erdei központjuk átalakítását. Fúrtunk egy utat, ennek a központnak a vízellátását szerettük volna stabilizálni, mert az a kút, ami eddig volt, az nem volt elég hozama. Telepítettünk egy vízszivattyút, egy vízlágyító berendezést, egy puffertartályt, illetve kialakítottunk egy öko szennyvíztisztító rendszert. Az épületben meditációs gyakorlatok, tanítások zajlanak. Idén tavasszal a földszint helyreállításával folytatták a felújítást. Oktatási központunknak a fejlesztése és megfelelő előadótermek kialakítása azért vált szükségessé, mert a közösségünk létszáma szerencsére olyan mértékben megnövekedett, hogy a korábbi kis előadóteremben, illetve a könyvtárunkban nem tudtunk elférni. Céljuk, hogy a missziós ház egy olyan helyet jelentsen az ide látogatóknak, ahová szívesen visszatérnek majd. Békés, nyugodt környezet, lehetőség van arra, hogy városból a közösségbe kijövő emberek azok egy olyan békés, nyugodt környezetbe jöhessenek ki, ahol idézővel téve klasszikus szóval, vagy most divatos, tud relaxálni, tud oldódni, pihenni, elfelejteni a városi stresszt, és erre egyfajta a buddhista tanítások azok egyfajta módszer vagy lehetőséget biztosítanak erre.